Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel. Mi van vele, hogy van ő, mit csinál, mit gondol, mi történik vele. Ez a kérdés most megkérdezzük, hogy mi van ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg róla? Mi van vele? Mi van vele? Vannak titkai, vannak döntésképtelenségi problémái, és emiatt vannak titkai, és emiatt sok-sok belső küzdelme és nagy-nagy harcai és kudarcai vannak, mert még nem tud győzni. És a kudarcok leginkább amiatt vannak, hogy olyan elképzelése van itt a döntésekkel kapcsolatosan, hogy csak jó meg rossz döntés van, és már úgy értem, hogy ő úgy éli meg egy-egy szituációt, hogyha a másikat, tehát van egy szerinte jó döntés, a másik az meg biztos, hogy rossz lesz. És nem tudja azt, hogy minden döntés jó alapvetően, csak egyik esetben van elképzelésünk arról, hogy miért jó, a másik esetben meg nincs. És ez a különbség. Ennek a nézőpontnak, meg ennek a hozzáállásnak, meg az az alapja, hogy tudjuk, hogy az életünket alapvetően a legtöbb esetben nem mi irányítjuk, hanem előre meg van tervezve, és az általunk jónak vélt döntések gyakran bizonyulnak utólag végül is rossznak, és ha a másikat megnézzük, az meg általában jobb lett volna, de ugye nem tudjuk meg, mert hogy nagyon-nagyon nem látunk a színfalak mögé. Viszont az ő esetében látszik az, hogy ő halogat egyfajta megújulást, halogat egy megújulással kapcsolatos döntést, halogat és mondjuk eltagadja azt, hogy ő neki szüksége volna erre, és körül járnak tulajdonképpen a gondolatai, emiatt vannak benne ezek a küzdelmek, emiatt vall újra és újra kudarcot, mert a halogatást választja, és nem a valódi döntést. Megnézzük itt a tolvajt, hogy miért halogat ő. Olyan akár kapcsolatot, vagy olyan élethelyzetet kellene neki hátrahagyni, a döntés szerinte, az ő verziójában, ami neki kifejezetten hátrányt okozna, veszteséget okozna, amiben ő ürességben találná magát, és valójában ezt ő nem is akarja. Lehet, hogy erről igazából még magának sem meri bevallani, hogy mit akar és mit nem. Lehet, hogy ezzel csak eteti saját magát, vagy hogy ez mennyire fontos az életében, de egyelőre itt a bizonytalanságát, illetve azt, hogy ő nem mer beleállni a döntésbe, az a hozzáállás okozza, hogy ő, amit neki hátra kellene itt hagyni, kapcsolatot, élethelyzetet, azt ő úgy éli meg, hogy akkor ő tulajdonképpen a légüres térbe kerülne, és akkor ott ő mit csinálna. Na de megnézzük akkor, hogy még a bosszúság, az arról mit tudhatunk meg.
azon bosszankodik, hogy eszébe jut, hogy már ilyen helyzetben ő volt korábban is, a múltban. Eszébe jutnak múltbeli események. Általában ilyenkor szokott nekünk, mindannyiunknak eszébe jutni, hogyha egy helyzet már ismétlődik, akkor hogy ez már egyszer megtörtént. Hasonló már megtörtént velem. És sokan nem gondolják végig, hogy ez azért történik meg, mert ott is dönteni kellett volna, és ott is a halogatást választottuk, és itt is, ha a halogatást választja ő, akkor újra és újra ismétlődni fog, mindaddig, ameddig nem változtat a döntésein, nem változtatja meg azt, amit ott döntött. Akkor is ugyanoda kerül vissza, hogyha például nem a halogatást választotta, hanem döntött, csak esetleg nem az kellett volna. Például, ha valakinek az a szokása, mondjuk így, hogy amikor elkezd forróvá válni a talaj, akkor lelép, és újra ezt eljátsza, akkor újra és újra ilyen helyzetbe fog kerülni, mert hogyha már másodszor megtörténik, akkor az nem az kellett volna, hogy ott lelép, hanem ott igenis szembe kellett volna állni, vagy fordulni azzal a helyzettel, és meg kellett volna oldania. Vagy pedig ki kellett volna állni magáért, és azt mondani, hogy én aztán nem megyek, mert hogy én nekem pont annyi jobban van itt lenni, mint mások, úgyhogy ha valakinek nem tetszik, akkor el lehet menni. És ilyen szituációkban, amikor egy helyzet ismétlődik, vagy már megint ugyanez történik, tehát amikor ez az érzés jön, akkor bizony ilyen miatt történik, és akkor ezen kell elgondolkodni, hogy legutóbb mit döntöttem, és akkor most ne azt. Ebben lesz a megoldás, erről szól ez a megoldás kulcsa. Ez az ő esetében most itt nagyon nyilvánvaló, hogy ilyen jut eszébe neki újra, hogy ebben a múltban már volt része, hogy sikerül-e neki az, hogy ő felidézze, hogy mit döntött akkor, és hogy most döntsön mást, vagy akkor sem döntött, és most sem akar dönteni, ez majd mindenkinél másképp derül ki. De például, hogyha ezt asztrológiára akarom levetíteni, akkor ilyen szituációkat jelölnek a holcsomók, meg az is, hogyha például már ez nem először, nem az első olyan inkarnáció, hogy nem sikerül ezeket a lelki-szellemi fejlődéseket megugrani, akkor bizony ezek le vannak súlyozva, és meg vannak nehezítve. Ilyenkor vannak ezek a borzasztó nehéz élethelyzetek, amikor még az ág is húzza a szegény embert, mert ez azt jelenti, hogy ezt már egyszer lehetőségként megkapta, de akkor is megfutamodott. És alahányszor megfutamodunk a döntéstől, annyiszor lesz újabb és újabb nehezítés. Ezt azért ez a karma törvényéhez és ehhez hozzátartozik, és sajnos erről nem beszélünk eleget, mert akkor tudnánk, hogy ne halogassunk már, mert úgysem ússzuk meg. Tehát egész egyszerűen a halállal úgysem ússzuk meg az egészet, hanem cipeljük tovább, vagy még rosszabb lesz belőle. És ő bizony sajnos ezt valószínűleg nem tudja, vagy ha hallott már róla, nem gondolja komolyan. De megnézzük, hogy egyébként veled kapcsolatosan vannak-e gondolatai ebben a nagy nehézségben, ahol ő most van. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak. Ugye az előbb ott volt már, hogy ő neki valamit hátra kellene hagyni, valami kapcsolatot, élethelyzetet, és a gondolataiban is újra előkerül, és az is hozzá, vagy előkerül, hogyha ő azt megcsinálja, meglépi, akkor abból neki vesztesége lenne, és bizonyos vágyait hátra kellene hagyni. Tehát itt van a döntéshelyzet, hogy milyen vágyait akarja hátrahagyni. Tehát vannak emberek, akik azt gondolják, hogy semmiet nem akarok hátrahagyni,
én csak nyerni akarok, azt hiszik a világ ilyen, de nem. Egyszer fönt van ugye a szerencsekerék, egyszer lent, úgyhogy ez mindig lehetőségünk van eldönteni, hogy mi az, amitől, amikor elindul felfele, akkor mi az, amitől megszabadulunk, és ne vagy lefele, akkor ne a szerencse mondja meg, a sors mondja meg, hogy mitől, hanem mi magunk döntsük el, mert akkor az kellemesebb lehet. Na de megnézzük itt, hogy az utazással arról mit tudhatunk meg, milyen gondolat van itt a mögötte. Lehetséges, hogy voltak, vagy vannak itt benne olyan remények, amelyek konkrét dolgok megvalósulását jelenti, például egy közösen tervezett kirándulás, nyaralás, egy közös út, egy közös találkozás. Viszont ott vannak benne azok a félelmek, hogy mi van, hogyha itt megint valami közbejön, mi van, hogyha ebből valahol vita lesz, akár veled, akár ugye az az élethelyzet, amitől ő neki szabadulni kell, de nem tud, és emiatt aztán, mivel itt megint döntenie kellene, és ő úgy látszik, hogy nem erőssége a döntés, ezért megint csak a veszteséghez jutunk el. Megnézzük még ezt a veszteséget, hogy miért van. Azért érik folyamatosan veszteség, mert kellene változtatnia, kellene megújítani az életét, akár a veled való kapcsolatát, akár a veled való találkozásokat, de nem teszi, hanem azt mindig hátrasorolja, azt mindig a majdba teszi, a majd egyszer megcsinálom időszakba teszi, és emiatt aztán folyamatos veszteségek érik. És az életünk is ilyen, hogyha nem hozunk meg döntéseket, hanem mindig azt mondjuk, hogy majd megcsináljuk, akkor nem láthatólag nem függenek össze dolgok, de mégis veszteségeket érünk meg, és ez amiatt van, mert valahol nem döntöttünk. És ez lehet olyan, hogy anyagi veszteségek érnek, de a párkapcsolatban nem vagyunk képesek dönteni, vagy a munkahelyen nem vagyunk képesek kiállni magunkért, vagy a párkapcsolatban kiállni az igazunkért. Szóval, hogy ezek így nagyon összefüggnek, mert hogy belül van, mindegyik ugyanott van, mindegyik ugyanonnan indul ki a mi belső megélésünkből, és ő nem tudja azt, hogy emiatt a döntése miatt, vagyis a nem döntése miatt kerül újra és újra ebbe a vesztes pozícióba, akár anyagilag is. Megnézzük akkor érzelmileg, hogyan kapcsolódik hozzád, kapcsolódik-e egyáltalán hozzád érzelmileg. Tehát mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan, milyen érzelmei vannak, mit érez iránta. De ez lehet, hogy ez volt az érzés, megnézzük. Mert ugye nem csak egyfajta érzelem van, hogyha az előbb most nem emlékszem hirtelen, de itt ez más megközelítésből mutatja meg. Ez is igaz, és a másik is igaz. Mert itt meg arról van szó, hogy veled kapcsolatosan is vannak vagy benne akadályok. Veled kapcsolatosan is a veled való közös út, a veled való közös élet, a hosszú távú kapcsolódástól is nagyon-nagyon fél, hiába vannak érzései, hiába van itt szenvedély, mégis fél valahol mélyen legbelül. És ez, mint ahogy az előbb ott részleteztem, lehetséges, hogy
egy korábbi megtapasztalásának az eredménye, de az is lehetséges, hogy előző inkarnációban ti már megbántottátok egymást, de nagyon, és valahol erre a lélek emlékszik. Valahol ezt így zsigerből tudjuk, és emlékszünk rá, és emiatt aztán nagyon nagy a félelem. És amikor az előbb azt mondtam, hogy nem számít, elment a gondolat, akkor megyünk, megnézzük, hogy mi ez a féltékenység, majd eszébe előjön, amikor kell. Nagyon ritkán fordul ilyesmi elő, de van, amikor előfordul, és akkor, hogy kiesik egy gondolat, akkor viszont annak ott nincs helye. Na, szóval itt miért fél, és miért van benne veled kapcsolatban, és itt kijött az, hogy a múltban lehetett olyan távolság közöttetek, ami vagy egy múltbeli kapcsolat, aminek az árnyéka ide vetül, és ami miatt ő nem tud önfeledten, nyíltan elköteleződni feléd, és minden más baja mellett tulajdonképpen még ez is itt tetézi, hogy veled kapcsolatban van benne ez a korlát. És mindegy, hogy ez most előző inkarnációból, vagy egy előző kapcsolatból ered, a lényeg az, hogy ő úgy érzi, hogy egyenlőre ezt ő nem lépheti meg. Bármi is legyen az, amit terveztek, bármit is jelent itt jelenleg ez a tartós dolog, hogy a tartósan találkoztok, összeköltöztök, megházasodtok, tehát hogy mindegy, hogy milyen szinten vagytok, ő egyelőre még ezt nem tudja megtenni, mert ott vannak még a feldolgozatlan múltbeli élményei, emlékei veled kapcsolatban. Na és akkor megnézzük, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, 1-2 hétben, pontosabban 1 hétben legfeljebb. Tehát itt a következő néhány nap is 1 hét az, ami számít, hogy a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől a következő néhány napban. Mire számíthat? Nagyon-nagyon fogja őt feszíteni a benne lévő érzések, ami irányodban van, nagyon fogja őt arra késztetni, hogy ezt gondolja végig újra és újra, nagyon fogja őt inspirálni, hogy azokat a féligasságokat, amit ő magának próbál mondani a belsőjében, azt így helyére rakja, gondolatilag leginkább, és hogy megértse, hogy mi is zajlik ő benne. Ehhez nagy segítséget fog kapni az égi energiáktól, hogy ezt ő meg tudja tenni, mert mondom, az inspirációt itt ez a nagyon mély érzelem adja számára. Megnézzük akkor, hogy milyen gondolatok lesznek ezek, vagy miről szólnak a gondolatok. Arról szólnak a gondolatok, nagyon érdekes most ennek a kirakásnak a fókuszában ez nem csinálok meg valamit, elhalogatom a dolgokat, fontos dolgokról nem akarok tudomást venni, ezt jelenti így jelen esetben a tolvaj, meg nem csak most, hanem az egész kirakásban. Tehát ennek a kirakásnak ez áll ez a halogatós, nem állok bele, ez volt a fókuszában, és még a következő néhány napban is ez lesz, mert hogy azon fog gondolkodni, és ez már nagyon jó, hogyha ezt esetleg végig gondolja, és akár beszél is róla, hogy miért nem állt ő bele. És ez lenne a legjobb, hogyha ezt ő képes lenne végig gondolni. Talán, mint mondtam, ez a szívfájdalom, ami itt látható, ez talán erre készteti majd, és ez lesz a segítség. Megnézzük még ezt a hamisságot, mert azt én nem szeretem, amikor itt van, bár nem olyan negatívnak érzékelem, mint ahogy azt sok mindenkitől hallottam már.
félelmek gyötrik az újdonságtól, attól, hogy a reményei alaptalan remények, hogy nem válnak valóra, de egy dolgot mindenki jó, ha tud, most már jó ideje a változás időszakát éljük, és ha tetszik, ha nem változnak a dolgok. Egy dolgot tehetünk, hogyha mi kezdeményezzük a változást, és akkor nem ér bennünket olyan negatív módon, mint hogyha begyöpösödve, legyökerezve valahova ott állnánk, és nem volnánk hajlandók változtatni. Ez a következő 20 év mindenkit ki fog mozdítani az életében, életének több területén is. Most a gondolati területek jönnek szóba, a közlekedés és annak a megmozdítása, kimozdítása. Neki is ezt a változást el kellene indítani, mint ahogy itt mondtam, jó lenne, tehát itt is a gondolataiban, és itt is van a változásnak, hogy nem halogatja ezzel kapcsolatos döntést, fél tőle, fél az újtól. Ez most egy olyan időszak lesz, ahol az lesz próbára téve, hogy mennyire vagyunk hajlandók az újat megindítani. De ugye van egy határ, mindenkinek tudnia kell, hogy nem az őrültségig menő befogadásról van szó itt, hanem az, hogy valamit változtatni, de olyan módon változtatni, amit belülről nyom és fontos. Ezt kellene neki megérteni, erre kap lehetőséget, és te is, hogy így megértsd az ő belső világát, meg a sajátodat leginkább. Tehát az övé ebből a szempontból nem számít, csak annyira, hogy tudd, hogy milyen küzdelmekkel van, ugyanis neked is pont ilyen küzdelmeid vannak, még ha nem ismered be akkor is, mert amit a másikban látunk, amit a másikról megtudunk, azt mi bennünk is ugyanúgy zajlik, sőt nagyobb mértékben, mint ahogy az őnála látjuk, és ezt nem akarjuk elfogadni. Viszont köszönöm, hogy itt vagytok, és ismét megnéztétek a videót, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommentet, ha tesztek, és hogyha szeretnétek egyéni kirakást, akkor a leírásban és az első kommentben található elérhetőségen tudtok keresni, akár olyan családi karmaoldás, olyan kapcsolati előző inkarnációból az ősöktől hozott karmikus blokkok feloldására, amiben én tudok segíteni, illetve nem én, az én segítőmmel, mert ő az, aki vezet engem is, és ezzel nagyon-nagyon sok mindenkinek változtattuk már meg jó irányba az életét, úgyhogy ebben tudok segíteni, ehhez tudtok csatlakozni hozzám, ha van kedvetek, ha úgy látjátok, úgyhogy köszönöm mindenkinek, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!